A gyermektartásdíj gyakran automatikusan inflációkövető az ítélet vagy a felek megállapodása alapján, így a tartásdíj minden évben, általában január hónaptól az infláció mértékével automatikusan emelkedik. Január elején már sokan keresik az éves inflációs ráta mértékét az interneten. Az előző évi inflációs rátát a KSH teszi közzé a www.ksh.hu oldalon. Legelőbb január közepén szokott megjelenni, de gyakran ennél későbbi időpontban. Ebben az esetben a tartásdíjat január hónapra még változatlan összeggel fizeti meg a kötelezett, és februárban nem csak a havi inflációval emelt tartásdíjat, hanem a január hónapra jutó különbözetet is meg kell fizetnie. Ez a tájékoztatás általános jellegű, konkrét ügyedre vonatkozóan nézd meg az ítéletet vagy egyezségi megállapodást, hogy pontosan mit tartalmaz. Hasonló rövid ismeretterjesztő jogi tartalmakat a Mindennapi Jog című YouTube csatornámon találsz.